Presbiterek címmel született meg az a kötet, amelyben a Borsod-Gömöri Egyházmegye presbiteri konferenciáin 1966 és 1998 között elhangzott előadások olvashatóak. A bibliai alapozottsággal megírt, tartalmas ismeretterjesztő előadásokban a presbiteri tisztséggel, valamint a presbitériumokkal kapcsolatos kérdések lényegi elemeit sikerült megragadni. A nyomtatásban megjelent kötet Horváth Barna esperes gondolatai tartalmazza a Krisztust követő lelkipásztorról és a presbiterről. Református egyházunknak hasznos kézikönyvet hagyományozott, amelyben megmutatja, hogy a sok negatívum ellenére minden nap ott a megújulás lehetősége. Perjési Horváth Barnabás szerkesztővel, Horváth Barna néhai esperes fiával beszélgetünk a következő percekben. Az életmű sorozat részeként kialakítottam egy kötetet, amelyben a presbiteri konferenciákon elhangzott előadásai gyűltek össze. Ez 11 előadás, és az az érdekessége az előző kötetekhez képest, hogy itt egyetlen egy írás, illetve előadás szöveg az, amely eddig megjelent. A többi az nem látott napvilágot, és csak azok ismerhetik, akik ezeken az előadásokon ott voltak. A presbiteri konferenciák rendszeres résztvevője volt édesapám, és sokszor előadást is tartott, és ezekből eltesz ez a mostani Presbiterek című kötet, aminek az az alcíme, hogy egyházismereti előadások. Tehát ez az egy, ami megjelent, a többi eddig kéziratban maradt. Mivel foglalkoznak ezek az egyházismereti előadások, amiről beszélt? Tehát milyen témákra lehet ezeket lebontani? Teljes képet adnak. A problémakör úgy alakul ki, hogy a Bibliától indul, presbiter a Bibliában, van egy ilyen előadás, presbiter a családban, a presbiteri szolgálat, presbiter a református egyházban, keresztény munkaerkölcs szerepe, az ökumenikus kapcsolatok és a Krisztus követő presbiter, ez egy nagyon fontos előadás. A kegyelmi ajándékokról szóló tanítás, a megújuló istentisztelet, és majdnem minden címet elmondtam így tulajdonképpen. Körüljárja a témát, tehát hogy hogyan lehet megtalálni a Bibliában a presbiteri tisztségnek az előzményeit, mert nyilvánvaló, hogy a presbitérium és a presbiteri tisztség ez nem egy ilyen 2000 évet átívelő intézmény, ez később alakult ki Európában és Magyarországon is. Mint tudjuk, a 18. század elejére alakult ki általánosan a presbitérium a magyarországi református egyházban, de már voltak előtte is, tehát az elsőt azt pápán alakították. Mindazt, amit egyébként édesapja leírt, azt ugye ma is tudjuk kamatoztatni, mert hogy ezek olyan örök dolgok, amelyek ma is érvényesek. Tehát itt gondolok például a keresztény munkaerkölcsre, a presbiter szerepére, a presbiter feladataira. Tehát ezek iránymutatást adhatnak most jelen pillanatban az egyházban? Úgy gondolom, hogy valóban van egy örök értékvilág, amiben ezek a dolgok megmutatkoznak, tehát nem biztos, hogy kiadtam volna ezt a kötetet akkor, hogyha nem láttam volna benne ezt az örök értéket. Hát, ha már itt tartunk, akkor miért döntött úgy, hogy ezeket egy kötetbe foglalja és összegyűjti ezeket az előadásokat? Hát ahogy a kéziratokat rendeztem, úgy láttam, hogy ezek összetartoznak, és olyan sok előadás volt, és olyan nagy oldalszám jött ki, hogy arra gondoltam, hogy hát akkor ez egy kötetet kitesz, és akkor ezzel lezártuk ezt a fajta előadás tematikát, mert lesz még több előadáskötet, de ez volt az, ami a kifejezetten a presbitériumokra és a presbiterekkel foglalkozik. És nagyon sokan az egyházban viselik a presbiteri tisztséget, tehát gyakorlatilag nagyon sokan részt vesznek az egyház munkájában, és úgy gondoltam, hogy a kötetet így nekik szánjuk elsősorban, hogy többet megtudjanak a tisztség múltjáról és az egyházban végzendő feladatokról, és mindezt a bibliai alapokon, tehát a Biblia útmutatásai alapján. Azt olvasom, hogy ezeket a szövegeket a szerkesztéskor nem kellett meghúzni, hiszen nem volt bennük például önismétlés, és amint már említettük, nem avultak el a történelmi és értékváltozások következtében sem. Ennek ellenére ugye ön is utalt rá, hogy tetemes oldalszámról van szó, tehát biztos, hogy nagyon sok munka volt azzal, hogy ezeket összegyűjtse, és egyet megjelentessen, ugye a többi még várat magára. Hát igen, sorozat úgy készül, hogy minden egyes írást mérlegelünk, hogy akkor ez hova, melyik kötetbe való, és utána, amikor egymás mellé tesszük őket, akkor gyakran előfordul, hogy a több évtized alatt elhangzott előadások vagy írásokban vannak kisebb ismétlések, vannak kedvenc idézetek, esetleg többször előkerül ugyanaz a bibliai ige, és akkor ilyenkor a szerkesztés következik, akkor el kell dönteni,
hogy honnan vesszük ki, mert nem jó, hogyha többször ismétlődik egy köteten belül ugyanaz a gondolat vagy idézet. Itt is nagyon minimálisan előfordult ilyen ismétlés, de azon csodálkoztam, hogy szinte alig kellett ilyen szempontból belenyúlni a szövegbe. Van ezen kívül persze egy ilyen egységesítés, hogy az egységes helyesírással itt is több évtizednyi szöveget kell így összefésülni. Ez is egy szerkesztési feladat, aztán a idézeteket ellenőrzöm, tehát minden egyes idézetet, meg utána megyek, tehát hogy honnan való, akkor ott pontos betűhíven közöljük, tehát sok szerkesztési feladattal jár. Úgyhogy ezen kívül aztán korrektúra, tördelés korrektúra, tehát sok munka van vele, viszont én ezt nagyon szeretem csinálni, mert egyrészt egy értékes anyagot kezelek, másrészt pedig így megmutatjuk a olvasóknak is, és megosztjuk másokkal ezeket az értékeket. Úgyhogy nagyon jól haladunk egyébként az évek során, sok mindent előkészítettem, tehát következő években is van kiadnivaló, és folyamatosan minden évben fogunk kiadni kötetet. Hát ez a terv, hogy a jövőben akkor minden évben megpróbálnak egyet megjelentetni? Hol tart most ez a munka? A munka ott tart, hogy ez volt a 4. kötetünk. 2011-ben jelent meg az első, az Amerikából jöttünk. A második kötet a Biblia az irodalomban, ami eddig a legnagyobb siker volt. Következő évben jelent meg, 2012-ben, 2013-ban jelent meg a Koinónia, teológiai tanulmányok, és most 2014-ben a Presbiterek című kötet. Idén még várható egy kötet, az életrajzi kötete tulajdonképpen, amiben egy memoár lesz, és dokumentumok, levelek és fotók. A 6. kötetet is már tördelik, amiben az újságcikkek fognak megjelenni, 100 darab válogatott újságcikk, illetve inkább összegyűjtöttnek mondanám, mert egy elég teljes képet ad az ő újságírói munkájáról, tehát ami az egyházi újságírást illeti. És én a 11. kötetet szerkeztem már, de ez azt jelenti, hogy olyan köteten is dolgozom most, ami majd lehet, hogy csak 10 év múlva fog megjelenni. Az Úr is úgy akarja. Van bőven anyag, tehát a prédikációs kötetekkel még nagyon le vagyunk maradva, mert ott még sok kéziratot kell majd begépelnünk. Édesapja egyébként nem csak előadásokkal, illetve mint mondta, újságírással foglalkozott, hanem ugye köztudottan ő volt a Borsod-Gömöri esperes, és ennek jó voltából is jutott el egyébként ilyen sok helyre, és látott meg annyi gyülekezetet. Igen, nagyon sok oldalú ember volt, és nagyon sok irányú tevékenysége volt. Ezt mindig is írta és mondta is, hogy a református lelkésznek mindenesnek kell lenni. Tehát a szokásos egyházi tevékenység mellett, vagy lelkészi tevékenység mellett, főleg abban az időszakban, amikor még az egyházat elnyomták a pártállami időkben, akkor mutatkozott ez meg leginkább, hogy mennyi minden feladat hárul rá. Hát egyrészt szegénység is volt, meg nagyon nehezen, keservesen éltek az emberek. Engedje meg, hogy egy mondatot kiemeljek ezzel kapcsolatban az ajánlóból, ami olvasható. Ugye azt írják, hogy szenvedélyesen mutat rá a válságra bugdácsoló, demográfiai és erkölcsi problémáktól szenvedő magyar társadalom tüneteire, és az evangéliumot, Jézus tanítását a megújuláshoz ajánlja. Tehát ez volt a 20. század végén, és érdekes, hogy most a 21. század elején nagyon sokat beszélgetünk, és nagyon sokat foglalkozunk ugyanezekkel a kérdésekkel. Tehát édesapja akkor egy picit megelőzte a korát, vagy megelőzte ezeket a gondolatokat? Talán így is lehet mondani, vagy azt is lehet mondani, hogy nem sikerült még a Kánaánt elérni, hogy problémák örököltünk, továbbadunk, újabbak keletkeznek, más típusú problémák, tehát mindig van tenni, van mind jobbítani, és az egyház sem független ezektől a problémáktól, tehát szokták régebben mondani, hogy állam az államban. Ebben volt igazság is, de a problémák attól még problémák, és az ország és a régió problémái ma is hasonlóak, mint 30-40-50 évvel ezelőtt, úgy gondolom. Csak változtak a kulisszák, változtak a célok. Hál' Istennek egy demokratikusabb világban élünk, de én még emlékszem az előző rendszernek a nehézségeire, hogy hogyan küzdöttek az emberek. Most újabb jelenség volt, hogy a munkanélküliség bejött, ami azért nem volt jellemző, ilyen nyíltan
az előző rendszerben, de nagyon nehéz most is. Nagyon fontos, hogy az egyházban legyen egy összetartás, ami segít ezeknek a problémáknak a megoldásában. Egyetlen kérdést még engedjen meg a végére, úgyha egészen pontosan akarunk fogalmazni, akkor egy kézikönyvről beszélhetünk, tehát vállalt célkitűzése ugye megjelentetésnek, hogy a gyülekezeti tagok, lelkipásztorok, presbiterek a kezükbe vegyék ezeket, és belelapozzanak, olvasgassanak, de mégis egészen pontosan kiknek ajánlja ezt a most megjelent Presbiterek egyházismereti előadások című kötetet? Elsősorban lelkészeknek és a presbitereknek, leghasznosabban talán ők tudják forgatni, de ezen kívül nem csak az egyháztagoknak, hanem mindazoknak, akik kíváncsiak arra, hogy hogyan működik a református egyház Magyarországon, hogyan működött az elmúlt időszakban is. Tehát ennek van egy ilyen történetisége is, hogy bele pillanthatunk abba, hogy a közelmúlt milyen volt, de az öröktől függetlenül, vagy a történelmi időtől függetlenül is sokat mond lelkileg, mert hogy a Biblia sugárzik, Biblia mondani valója sugárzik át az előadásokon. Arról is azért szólni kell, hogy azért édesapámnak nagyon jó tolla volt, tehát egy stílus értéke is elég magasan van ennek a kötetnek. Tehát mindenképpen a művelt magyar olvasónak tudom ajánlani, azoknak is, akik esetleg nem kapcsolódnak egyházhoz, mert nagyon eredeti új értéket tettünk le most ezzel az asztalra. Köszönjük szépen, és várjuk akkor a további részeket majd a jövőben. Perjési Horváth Barnabást hallották.